Morog? Mama, vettünk a Sky-nak gumicsizmát, kinőtte sajnos a rózsaszínt. Nincsen, én csak videót csinálok. Nincs itt csak, amit én látok. Majd mamáiknak elküldöm a videót. Mondasz nekik valamit? Egy molyogós kutya? Az utcában hallottat, hogy morog? Igen. De ez nagy kutya. Nem szeretném, hogy oda menjél. Meglátom a széken alatt. Mit csinál? A széken alatt. A széken alatt. A székünk alatt? A pad alatt volt a kutya? Igen. A big possibility absent. Oda megyek, a Noát meglököm, jó? Vagy lököd egy picit a Noát? Megfogom a labdádat. Óvatosan, jó? Csak kicsikét lökjél rajta. Kicsit, nem nagyot. Úgy. Ez elég, ennél nem kell többet, oké? Lassabban, Skya. Elég. Elég, Skya. Lassabban, jó? Ez túl gyors. It's okay. Mamáiknak mit üzensz még? És a többieknek? Semmit. Miért nem nézem oda? De jó. Tetszik a hint a kicsi? Mucika. Kis muci.